Ha neked az lenne a munkád, hogy videókat csinálsz, streamelsz, és hogy így kifejezetten sikeres is lennél benne, miért hagynád abba? Azoknak, akik nincsenek ebben benne, szinte elképzelhetetlen szenárió, hogy egy ilyen munkahelyen felmondjon valaki, otthagyja a tartalomgyártást és ne folytassa. Mégis idén évelején elég sok videós beszélt erről, olyanok, akik több mint 10 éve ezt csinálják, tényleg a pályájuk csúcsán vannak, hogy belefáradtak. Olyanok, mint Tom Scott, Matt Pelt azóta tényleg leálltak a tartalomgyártással, sokan mások visszábbvettek. De nyilván az ő távozásuk, vagy nem tudom, nevezik nyugdíjba vonulásnak, az egy nagyon átbeszélt, jól lekommunikált, követhető folyamat volt. Vannak viszont olyanok, akik látszólag csinálják, amit élveznek, gyártják a videókat, aztán egyszer csak felkerül egy videó, és utána eltelik egy hét. Eltelik egy hónap. Eltelik egy év, vagy még több, és semmi hír felőlük. Nem tudni, hogy jól vannak-e, tervezik-e még folytatni, semmi életjelet nem adnak magukról, és azt sem mondják egyértelműen, hogy soha nem készült tőlük semmi egyéb. Ma az Unibet támogatásával olyan videósokról, tartalomgyártókról, youtuberekről fogok nektek mesélni, akik egyik napról a másikra teljesen eltűntek. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Kezdjük is mindjárt olyas valakivel, aki nem csak hogy eltűnt, semmi nyomot nem hagyva maga mögött, de konkrétan törölte is a csatornáját, vele minden videót, minden kommentet, és persze a közösségi médiából is minden elérhetőségét megszüntette. Ha jártatok a magyar YouTube-on így 2022 előtt kb., akkor Fanmade Maker Marci megkerülhetetlen jelenség volt. Talán nem túlzás úgy fogalmazom, hogy a legsikeresebb rent videós volt 189 000 feliratkozóval, közel 40 millió összesített megtekintéssel a csatorna 2023-as törléséig. Rengeteg videójával hívta fel a figyelmet más magyar videósok visszásságaira. Kicsit olyan volt a magyar YouTube-on, mint a tartalomgyártók lelkiismerete. Felhívta ezekre a figyelmet. Nyilván nem volt egyedül, de ennyi feliratkozóval az egyik legnagyobb volt. Rengeteg más youtuberrel dolgozott együtt mindenféle videókon, rengeteg olyan tényleg találékony kontentje volt, ami miatt kb. Belőhetetlen röviden nem lehet elmagyarázni, hogy mit csinált. Csak néhány példa. Lesétált a Balatonra lángosozni Budapestről. Összeszedett 10 000 cigicsikket a városban. Karácsony Gergellyel együtt nyitottak egy bundás kenyerezőt. Szóval a Sallai Márkkal együtt nyitottak egy bundás kenyerezőt. És aztán a Random Live hülyéskedése, amikor végignézte a 10 órás Macska Jammel a Lojtumát gitározó csávóra videót, amikor addig nem állította le az élőt, amíg nem speedrunolja le a hardcore Minecraftot. Aztán egyszer csak abba maradtak kicsit a videók a bundás kenyeres sztori után, ami nem lett volna feltűnő, mert hogy amúgy is olyan ritkásan csinálta a videókat, de aztán tavaly tavasszal arra lettek figyelmesek egyesek, hogy az egész csatorna minden videójával törölve lett. Szerencsére amúgy nagy mennyiségben lettek archiválva videói, viszont ezek csak 2020-ban, szóval az utáni videói gyakorlatilag teljesen elérhetetlenné váltak. De miért tűnt el? Pontosat igazából senki sem tud. Ha megpróbálunk utána járni a témának, akkor talán egy rakás utalást, amiben hozzá közel állók beszélnek arról, hogy nekik sem szólt, és nem is feltétlenül maradtak jó viszonyban vele. Többen, akik korábban csináltak vele együtt videókat, meséltek arról, hogy rengeteg olyan projektjük volt, amit egész egyszerűen félbehagyott, vagy megunt, vagy tehát egyszerűen nem folytatta. Volt olyan, akiknek egész konkrétan beszólt, és így emiatt így megszakadt a kapcsolata vele. Szóval eljutott az egész egy olyan pontra, hogy ahogy ki lehet venni, nyilván nem tudunk ennél privátabb infókat, de hogy ahogy ki lehet venni, egész egyszerűen az történt, hogy összevezett mindenkivel, és már amúgy se nagyon beszélt senkivel, még a hozzá közel állókkal sem, és aztán törölte magát mindenhonnan. Semmi pontosat nem lehet tudni, minden több az csak szimplán találgatás. Corpse Husband neve több különböző helyről is ismerős lehet, de ha a nevét még nem is hallottad, a hangját az szinte biztosan. Yo, Corpse, what's going on? Hello, friend. Corpse Husband eleinte nagyon szimpla kontentet kezdett el gyártani a YouTube-ra. Creepypasztákat, meg ilyen true crime, horror sztorikat olvasott fel Redditről, meg ilyesmi fórumokról, soha nem mutatta az arcát, csak a hangját lehetett hallani, és legfeljebb stock képek, videók voltak a sztori alatt. Ezzel úgy valamennyire rendszeresen foglalkozott, de egyáltalán nem annyira, hogy úgy igazi YouTube karriernek lehessen nevezni. Igen ám, de volt egy barátja, David Paul Brown, vagy ismertebb nevén Boy in a Band, aki eddigre már elég nagy volt, meg persze még a kiderült botrányok előtt történt, hogy releváns is legyen, és ez a barátja bemutatta más youtubereknek is, pont a járvány és a lezárások kezdetén, amikor egy furcsa űrhajós játék szénné hódította az internetet. Akárhány youtuber streamer lobbyba kapott meghívást, Corpse mindenki figyelmét felkeltette a valószerűtlenül mély és morkós hangja, és mindenki rá volt kíváncsi ezekben a meccsekben. Úgyhogy folyamatosan még több meghívást kapott ilyen alkalmakra. Emellett ő is elkezdett a streamelésbe, és saját közönsége így robbanásszerű növekedésnek indult. Belevágott a videózáson kívül zenélésbe is szintén ugyanekkor, amivel
megint csak a hangja miatt elég nagy sikert ért el. Nyilván ti is találkozhattatok annó a Cat Girls Are Ruining My Life-val, vagy az E-Girls Are Ruining My Life-val. Nyilván olyan sokat a személyes életéről nem lehetett tudni. Mármint most azt mondom, hogy nyilván, de amúgy youtuberek tekintetében igazából ez egy kicsit meglepő is. A legtöbb online tartalomgyártó, ha nem is feltétlenül szeret, de azért legalább szokott beszélni arról, hogy ki ő, mit lehet róla tudni, de Corpse mindig is kicsit titkolózó volt e tekintetben. Annyit lehetett tudni, hogy a hangja valamilyen egészségügyi problémának köszönhetően ilyen, amint effektíve felmarta valami a torkát, ami ezt a hangot adja neki, de szinte kb. Ennyi. Az arcát soha nem mutatta meg, az igazi nevéről semmit nem tudunk, és ez jól is van így, ez az ő döntése. Csak hogy nem tudták ezt ennyiben hagyni. Elég sokan. Egyfolytában ment a találgatás, hogy vajon hogy néz ki, vajon miért nem mutatja meg magát. Párszor interjúkban és streamekben bevallotta, hogy ezen a ponton ennyi követővel maga mögött, jegyezzük meg, több mint 7 millió feliratkozója volt ez időtájt, tehát ekkora követőbázis áll a háta mögött, már kicsit fél is ezt felfedni. Fél attól, hogy ezen a ponton bármi derülne ki róla, a személyéről, az már mindenképpen főleg negatív lenne, mert ez a sok millió ember valamit kitalált, mindenki így a saját fejében róla, és ha nem egyezik a valósággal, akkor annak negatív visszhangja lesz. Voltak, akik ezt hülyeségnek tartották, hogy tuti nem lenne ilyen, de ekkor történt a híres eset, amikor Dream először mutatta meg az arcát kamerán. És jegyezzük meg, Dream egy full átlagosan kinéző fiatal srác. Sőt, legyünk őszinték, még hetero férfiként is elismerhető, hogy vannak Dreamnél híresebb youtuberek, akiknél egyenesen jobb képű. Mégis olyan szintű, kifejezetten gonosz és gúnyos mémáradat indult Dream arcáról, hogy lehet látni, hogy Corpse pontosan ettől félt, hogy ez történne vele is. A kérdések viszont nem csillapodtak. Egy ponton már bármit csinálhatott, bármiről posztolhatott, mindenki egyfolytában csak az arcát akarta látni. Kiszivárgott egy kép is, amiről állították, hogy ez ő, de nyilván erre nincs semmi megerősítés. A lényeg, hogy eljött egy pont, amikor már nem tudott a tartalomgyártással foglalkozni és arra figyelni, mert egyfolytában mindenki csak a magánéletében akar turkálni. Legjobb tudomásunk szerint ez vezetett oda, hogy 2 évvel ezelőtt teljesen eltűnt a platformról, nem posztol sehova, nem hallani róla semmit. Kár érte. Amikor olyan népszerű neved van, mint mondjuk nekem, hogy a születésemkor konkrétan a 4. legnépszerűbb fiúnév volt, a Dani, általános iskolában konkrétan 3 másik Dani nevű osztálytársam volt, szóval megszoktam, hogy nehéz a nevem már regisztrálni bármit. Ebben most csak azért mentem bele, mert irigy vagyok Danira, aki szimplán csak Dani Pipa névvel szerzett 3,5 millió feliratkozott a YouTube-on, aztán 2 évvel ezelőtt egyszer csak teljesen abba hagyta a kommunikációt a közönségével. Na most, ki ez a csávó? Dani az egész csatornáját a játékfejlesztés témájára építette fel, főleg Unity-ben készített játékokat, és eleinte egész ilyen hagyományos devlogokat töltött fel a készülő párcika emberes játékához. A videók során viszont nyilván egyre többet és többet tanult a vágásról, a dramaturgiáról, és mire eljutunk az első Game Jam kihívásához, ahol 48 óra alatt kellett összerakni egy játékot, már egy egész kiforrott Dani videót láthatunk a saját poénjaival, humorával, felépített történettel az elejétől a végéig. Az igazi áttörés viszont a legendás, azt mondta, nem tudok 3D játékot csinálni, úgyhogy megcsináltam című videó volt. Relatíven nagy esély van arra, hogy ezt a videót nézed, te is láttad, de azért elmesélem. A lényeg az, hogy egy kommentelőre reagált, aki azt feltételezte, hogy Dani azért nem csinál 3D játékot, mert nem is tud. Nos, mint kiderült, igaza volt, de Dani videói mindig is a játékfejlesztés tanulásáról, önfejlesztésről szóltak, úgyhogy megtanulta. Abban a videóban csinált egy 3D-s parkour FPS játék prototípust, a Carson-t. És ennek a videónak köszönhetően felrobbant a csatornája, úgyhogy egyre tovább tolt ezeket a gyors vágásokat, a poénokat, és folyton új és új funkciókat adott a Carsonhoz, vagy teljesen új játékokat csinált. A Carson persze még mindig nem jelent meg, hanem mindig csak dolgozgatott rajta és lehetett wishlistelni. Egész konkrétan Steamen a top wishlistelt játékok listáján egész magas helyet ért el, bár még mindig nem tudni, mikorra lesz kész. De azért addig is. A Carson helyett több különböző próbálkozása is volt, amik egész sikeresek voltak. Nyilván érdemes megemlíteni a Squid Game után szabadon létrehozott Crab Game-et, ami akkorára hízott, hogy végül több mint 10 millióan letöltötték. A csúcson konkrétan a legnézettebb kategória is volt a Twitch-en. Sőt, 2021-ben megnyerte az év kompetitív játéka címet a Twitch szavazáson. Aztán a legutóbbi videója után hónapokig nem posztolt. És igazából ez amúgy egyáltalán nem volt fura a részéről. Eleve elég hektikus volt a schedule, 3-4 hónap is simán eltelt a videói között. De aztán eltelt egy fél év, még fél év, és most ott vagyunk, hogy lassan 2,5 éve nem posztolt új videót. Egy darabig azért még kommunikált social médián, Discordon, de aztán egy ideje onnan is teljesen eltűnt. Senki nem tudja, mi van vele, mire készül. Van egy elmélet, mely szerint Dani következő videója pont a 69. lesz, és ahhoz akarja időzíteni a Carson megjelenését, ami viszont még nincs megfelelő állapotban, úgyhogy ezért húzza az időt.
Aztán fél évvel ezelőtt egy másik YouTube csatorna, Kelex készített egy videót ugyanerről, hogy próbálja kideríteni, hova tűnt Dani, és Dani itt bukkant fel legutoljára. A következő trükkömnek azt fogom mondani, már 90%-nál áll a játék, és még fél évig nem fogok posztolni. Ez volt fél éve. Szóval, ki tudja. Lehet, hogy mire ez a videó kijön, már kint lesz az új Dani videó, vagy nem sokkal utána, vagy talán örökre nem posztol már, mert annyira agyára ment a sok kérdés, hogy áll már a Carson és mi lesz a Carsonnal. Ne felejtsük el azt sem, hogy oké, mekkora siker volt a Crab Game, azért botrányok is kötődtek hozzá. A kezdetleges netcode-nak köszönhetően például konkrétan XQC-t is ledédiózolták, mert a játék kilikelte az IP címét, ami hát nem kellemes felelősnek lenni ebben az esetben. Szóval az is könnyen lehet, hogy a nagy figyelem és a nagy siker hozott magával egy olyan felelősséget is, amit nehezen bírt. Ez tök gyakori streamerek és videósok körében. Érthető hát, hogyha nem akar túl korán, túl félkészen kiadni munkákat a kezéből. És ismét egy kis Fortnite. Igen, ki más is kerülhetne a videó élére, mint a magyar Twitch egykori koronázatlan királya, a legnagyobb magyar Fortnite-os, akit úgy várnak vissza, mint a messiást, Chris Advice. Chris, mely 2017 körül kezdte el a streamelést a legátlagosabb dologgal. Lolozott és tippeket adott másoknak a játékban, nem véletlen a névválasztás, ugye. Aztán pont ez év nyarán jött egy olyan játék, ami új szintre emelte a streaminget, és nyilván Chris Advice is jókor ült fel rá. A Chris Advice jelenséget igazából nem nehéz megérteni. Volt egy játék, amivel ügyesen játszott, kifejezetten sok tippet és tanácsot adott más játékosoknak a YouTube videóival, és úgy általánosságban a streamjein olyan jó és kellemes hangulat volt. Kedvesség, pozitivitás sugárzott belőle, konkrétan a béke szigetére hívta a saját streamjét is, kivételesen nem ironikusan. Amikor a magyar Twitchen kb. Mindenki ordítozott, meg rage-ált egyfolytában, meg részegen ütötték ki az apjuk által felrakott gipszkartont a plafonból, akkor kifejezetten üdítő volt ezt látni. Úgyhogy persze elég nagyra nőtt a követőtábora, és arra emlékszem, hogy amikor 2019 körül elkezdtem a gaming újságírásban dolgozni, az volt mindig a fix, hogy a Twitch havi adatok mindig úgy néznek ki, hogy magyar nyelven első Chris Advice, második Dövier, harmadik meg valaki más, többnyire AK vagy Nessai. Chris elképesztően sokat streamelt másokhoz képest, és rendszeresen magas 1000 fölötti nézőszámmal. Nyilván többnyire a Fortnite pörgött, de mindig kipróbálta azért az aktuálisan futó slágereket, Among Us, Valorant, stb. Aztán 2021-ben valami történt. Chris eleinte még csak rövidebb említéseket tett arról, hogy az UFO-król akar valami videót csinálni, aztán ez a sztori úgy tűnt kezd kicsúszni a kezei közül, és valami sokkal nagyobb szabású dokumentumfilmen dolgozik. El is mondta, hogy egy darabig nem is fog streamelni, míg ezzel kész nincs, mert nagyon fontos számára ez a film. 2021. augusztusára elkészült az Amit a földön kívüliekről tudni lehet című 3 órás dokumentumfilm, ami hát figyelj, egy nagyon alaposan felkutatott, utána járt sztori azokról az esetekről, amiket UFO észleléseknek hisznek sokan. De gyakorlatilag semmi másból nem áll, mint összeválogatott tényekből, amivel kapcsolatban lehet egy csomó következtetést levonni, ami 1000-szer valószínű, mint hogy űrlények voltak, és aztán végül Chris azt a következtetést vonja le, hogy biztosan UFO-k voltak. Most csak egy példa, mert tudom, hogyha csak ezt ideből fogom, akkor nem biztos, hogy értik az emberek. A videó például mindjárt a Roswell-i eseményekkel indul. Arról volt szó, hogy a második világháború után a német hadimérnökök szépen át lettek menekítve Amerikába, hogy itt folytassák a mindenféle kísérleteiket. Nyilván az ex-náci mérnökök voltak azok, akik dolgoztak azokon a repülőszárny prototípusokon, amikből végül a mai lopakodó bombázók lettek. Nos, egy ilyen tesztgép lezuhant Roswell környékén. Nyilván amikor ezt megtalálták, mindenki beszart, hogy mi ez, mert ilyet még nem láttak, nem hasonlított semmi repülőre, amit az emberek használtak. Kijött a katonaság és rájöttek, hogy basszus, ezt nem tudhatják meg se az emberek, se az ellenségeink, hogy ilyenen dolgozunk, úgyhogy mondjuk azt, hogy csak valami meteorológiai ballon volt. Nos, feltűnt mindenkinek, hogy rohadt bénán mismásolnak, és érezték az emberek, hogy valamit el akarnak titkolni. Egyre gyanúsabb lett ez az ügy, és mindenki azt hitte, hogy UFO zuhant ide. Mit szólt ez a légierő? Igen, UFO volt, egy ekkora UFO volt, olyan UFO volt, hogy fú, még a holttestüket is el akartuk rejteni. Nyilván tök kényelmes volt a légierőnek ezt az UFO mítoszt fenntartani, holott az igazság az, hogy egy sokkal banálisabb dolgot akartak eltitkolni. Egy olyan újfajta repülőt, amivel észrevétlenül tudnának bazin hatótávból bombázni, ami ugye meg is született mára, de akkor még nem működött teljesen jól. Szóval ez a dokumentumfilm semmi másról nem szól, mint ilyen és ehhez hasonló sztorik benyeléséről, de ez most mindegy is. A lényeg, hogy ezután Chris Advice még belevágott az Amazon nagy sikerű WoW-gyilkos New World-jébe, ami nyilvánvalóan letarolta az MMORPG piacot, és már a legnépszerűbb MMORPG mind közül. Chris kitalálta, hogy foglalják el a magyar közönségével az egyik szervert, mire a szerver játékosai a játék subredditjén kiakadtak, hogy valami random magyar streamer ellenük uszít mindenkit, és hamis reportolásra buzdítja a nézőit. Christ emiatt bannolták a játékból. Ez volt kb. Az utolsó csepp a pohárban, és ezután már tényleg nem sok tartalmat gyártott, aztán elcsendesedett. 2021. decemberében még írt egy Insta posztot arról, hogy készül valami nagyszabású tartalommal, nem tudni pontosan, hogy milyen témában, hogy a magyarok ellen uszítanak, meg hogy a média és politikusok és korrupció. Ha
őszinte akarok lenni, valószínűleg ez egy ilyen konteós, félreértett tartalom lett volna, nem pedig valami tényleges korrupciókutatás. A lényeg, hogy ezután eltűnt. Egy teljes évig konkrétan sehova nem posztolt semmit, amikor megint egy képet rakott ki Instagramra egy rejtélyes kóddal. A kódot megfejtve egy YouTube lejátszási listához juthatunk, amire azóta is folyamatosan kerülnek fel a videók. És látszik a közönségen, hogy borzasztó összetetten, konteósan próbálják elemezni ezeket a videókat és az összefüggéseket közöttük, pedig szerintem a legegyszerűbbet nem veszik észre. Ezek mind az önfejlesztésről, a motivációról szólnak, arról, hogy mennyire a te látásmódodon múlik az, hogy hogyan érzed magad a világban. Szerintem ez az a nagy videó, amin most Chris Advice dolgozik, valamint az önfejlesztésről, a világnézet megváltoztatásáról, hogy olyan a világ, amilyennek látod, stb. Minden esetre az Insta posztja óta nem tudni, mi van vele. Egyetlen új felvétel bukkant fel róla még tavaly decemberben, amikor is a néhai nagyapja Dékai Lakatos Sándor emléktábla avatásán bukkant fel, ezzel egyértelműen pihentetve a pletykákat, miszerint meghalt volna, vagy börtönben lenne. Nyilván megint csak olyan ez a sztori, hogy pontosan nem tudjuk, mi történhetett. Épp nagyapja kommentelt egyet az ufós videója alá, hogy elég sok alaptalan támadás érte őt, ami egyszerűen rosszat tett a mentális állapotának, és ő maga is írta, hogy ezzel akar foglalkozni, ezen akar dolgozni. Ezt én full megértem. Rengeteg munka állt mögötte, sok mindent csinált, és végig fenntartott ezt az ilyen pozitív látásmódot, és ennek ellenére azért tényleg kapott nagyon nem szép kommenteket még annak idején. Még akkor is, ha ugye egy összecsapott és túlságosan konteós videónak tartom ezt az ufós dokufilmjét, akkor is azért megértem, hogy kifárasztotta ez az egész. Ki tudja, visszajön-e valaha, vagy hogy fog-e megint streamelni. Számomra tartalomgyártóként fura ez a gondolat, teljesen leállni vele, de valószínűleg még én is máshogy fogom gondolni ezt, ha más szinten leszek. Minden esetre az őszinte véleményem az, hogy tényleg valószínűleg dolgozik egy új nagy projekten, amit még látni fogunk. Vagy lehet, hogy nem fogjuk látni, mert az újabb nagy projekt az igazából a saját mentális egészsége. Ti melyik ilyen eltűnt videóst hiányoljátok a legjobban? Van esetleg, akiről még itt nem volt szó? Írjátok meg kommentben, vagy a Discord szerverünkön, ez linket találtok a leírásban. Azért is érdemes ide csatlakozni, hogyha nem akartok lemaradni a streamekről, mert itt mindig posztolom a menetrendet, meg értesítésén, amikor elindul, stb. Szóval, ha így vagytok fel, hogy még mindig lemaradtok róla, akkor a Discord szerveren ezt kiküszöbölhetitek. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, stb. Követtek TikTokon, Instán, Threads-en, mindenféle, várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.